Na szóval kérem szépen 2024. május 5-e. Felszámolva itt egy nagyon nagy, undorító, gusztustalan lépcső átalakítás miatt kialakult rendetlenség, sár, mocsok, törmelékek és a többi. Szóval kezdésként ugye egy újabb etap zárult le, így nézünk itt ki. Igen, és akkor ugye ami szembetűnő lehet, legalábbis nekem az, hogy új lépcső van. Hát itt konkrétan csak oldalazva tudtam lelépni, most elfér a 48 és feles lábam, de eddig csak oldalazva tudtam lelépni. Na hát és akkor néhány újdonság azért alakult itt. Elsőként ugye az, hogy bővült az edénygarnitúra mindenféle ilyen kis badellákkal is, edényekkel, kiegészítőkkel. Ez így nagyjából. Ezen kívül kapott egy új világítást, ami most már ilyen nappali fényt ad szinte. Na hát és akkor itt szintén egy új családtag, ez a daráló, hát ez 220 kilót tud 1 óra alatt ledarálni, úgyhogy ez igencsak jól fog majd jönni. Na hát és akkor ugye a badellák még itt is különböző méretben, különböző fajták, fedők, itt vannak már ugye a nagyobb edények, mindenféle kiegészítők, szintén új családtag, egy 15 literes hurkatöltő. Igen, és akkor ugye, hát ez a mosi ez volt, de jönnek majd a fűszerek, és akkor hát itt is egy átalakulás jött létre, ugye itt teljesen körbe lett csempészve, de majd még jönnek eszközök, illetve a plafon még egy festést fog kapni, és hát ugye ez a rész is teljesen le lett csempészve, és hát itt a pulton is új családtagok, többek között ugye ez a 2 indukciós lap, de hát nagyjából így ezek már voltak, és hát ugye kis gázsámoly, ez majd szintén egy jó szerepet fog betölteni, és hát a 2 nagy edény, a 70 és a 98 literes, úgyhogy ezekkel most már lehet dolgozni. Na kérem szépen, és akkor ugye hát gyönyörűséges lett azért, tényleg, és akkor ugye ami még szintén újdonság, az pedig ez, a hűtőkamra. Hát itt nagyon össze lett cseszve csemperagasztóval, de ezt a mai nap folyamán sikerült felszámolnom, és hát ugye azért szittem a köműves valagát, de így azért már egy jó kis konyha kinézete van. Hát és ugye itt a hűtőkamra, ugye a funkcióját még nem tudja ellátni, mert maga a gépészet még nincs meg, de minden más egyébben már bekerült, ugye ezek a polcok, ezek rögzítve, és ott is egy jó masszív salgópolc, ugye itt mindenhol kis kampók, ahova lehet majd felakasztani bármi, és van egy olyan kis kampó, az ott, ami körülbelül ilyen 200-300 kilót is kibír, mert jó mélyre van nyomva, és ilyen hatalmas tiplivel fölrakva. Úgyhogy hát lényegében ez az etap lezárult most. Ugye itt majd egy redőnyt lehet leengedni, illetve ide belülre lesz még, itt ezen a síkon egy ilyen hőfüggöny, ez az átlátszós műanyag szalagfüggöny. És hát ugye a gépészet, ami most még azért anyagiak miatt még várat magára, majd itt fog lejönni, és akkor itt lesz egy ilyen párologtató egység. De ez még egyelőre nincs, majd egyszer talán. Szóval azt kell, hogy mondjam, hogy végre
ez is itt most már összeállt, illetve hát most majd még indul egy újabb projekt itt a vízelvezetéssel kapcsolatban, de az már nem lesz olyan nagy műtét. Ez volt az, ami engem nagyon zaklatott már, hogy nem tudok úgy bepakolni, meg egyebek, meg ugye itt az átalakítás miatt itt minden felfordult, de képest, hogy mi volt itt, egy tényleg ilyen nagyon lerugott fal volt, és ott bent pedig szó szerint a tégla, a habarcsozásig minden látszott, és ezért azt gondolom, hogy most már egy teljesen más képet tud adni, úgyhogy szerintem így már egészen konyha jellege van. Hát én nagyon örülök, mert tényleg rengeteg munka van benne, de hát most már Csipiék nagy örömére ugye ők is le tudnak jönni, mert eddig Csipi nem mert, és most már élvezi, hogy ő is lejöhet, és akkor itten mindenféle rosszalkodást csinálhat. Na ennyi kérem szépen. Köszönöm a figyelmet.